Általában egy doboz már önmagában is rendkívül árulkodó jel lehet arról, hogy mégis milyen minőséget rejt a belseje, és azt kell mondjam, hogy itt már önmagában a feliratok és az illusztrációk fényjátéka rendkívül pozitív első benyomást keltett. A dobozon ezen kívül még fel vannak sorolva azon elsődleges tulajdonságai a terméknek, melyek megkülönböztetik egy átlagos billentyűzettől. De ezekről majd később, először ideje meglesni magát, a doboz tartalmát. Felnyitva egy kis figyelmeztető kártyát látunk, ami megmutatja, hogy Switch hotswap esetén szenteljünk külön figyelmet a switchek pineire, mielőtt nyomást gyakorolva megpróbálnánk beleerőltetni őket elhajlított lábakkal. Na ezzel egy point már le is lőttem igazából a billentyűzetről, bizony cserélhető switches példányról van szó. Következőnek a Quick Start Guide fogad minket, ahol felhívják a figyelmünket arra, hogy tartalék keycapek is találhatóak a dobozban, illetve vezetékes és vezeték nélküli Bluetooth lehetőség is adott számunkra. Magát a lényeget kicsomagolva elénk tárul ez a gyönyörű billentyűzet, aminek valami fenséges hangja van. Ez a kompakt 75%-os billentyűzet kiosztással rendelkező, méretben inkább 60%-os példány a Keychron egyik legújabb személyre szabható mechanikus billentyűzete, ami a K3 Pro elnevezést kapta. Egy fix, a minőséget általában meg kell fizetni, és ez itt sincsen másként. Amilyen ára van amúgy a K3 Pro-nak, egy gurmé étteremben simán el tudnám képzelni, hogy nem ilyen kis aranydarabkák úszkálnak a pezsgőmben, hanem billentyűzet lesz elég. A dobozában a személyre szabásra, illetve a Mac és Windows felhasználókra is figyelmet fordítva kapunk a dobozban további sapkákat, amik szintén, mint az összes többi keycap is, strapabíró PBT anyagból készültek. Így sokáig maradhat egyenletes és tiszta a felületük, és abból adódóan, hogy két műanyag rétegből készülnek, nem fognak elkapni a felirataink sem egyhamar, legalábbis ha nem esel neki sajtreszelővel, mint egy vadállat. Ugye ez a példány, ami nálam van, alapból piros switches, viszont a dobozában megtalálható a szerelésre szükséges keycap eltávolító, illetve a Switch Switcher kampó. Ez egy low profile billentyűzet, olyan lapos, mintha neki ment volna a fal. A Gateron 2.0 48%-kal vékonyabb, mint amit egy átlagos billentyűzet esetében megszokhattunk. Amúgy a dobozban van még egy Type-C kábel, amivel ugye kábelesen is tudjuk használni, hogyha úgy van, illetve így tudjuk majd tölteni. És hogyha már eljutottunk a töltés témához, akkor annyit érdemes tudni az akkujáról, hogy egy töltéssel 1-2 hetet bír, természetesen 2 hetet max akkor, ha nem kell világítania, illetve nem csapkodott 0-24. Ami nagy pozitívum, hogy nem Wi-Fi dongle-lel működik, amit is ugye nagyon könnyen elhagy az ember, ha nem Bluetooth-szal, és ennek köszönhetően bármilyen laptop vagy telefon kompatibilis vele. Amúgy egyszerre 3 készülékkel lehet rácsatlakozni, illetve váltogatni ezek között majd. Ergonómia szempontból 3 fajta állása van egy fekvő, egy félig emelt és egy emelt opciónk. És most jöjjön az a rész, amire a legbüszkébb a Keychron. Na de várjunk, ha nem a kompakt megjelen és a kompatibilitás, a vezeték nélküliség meg a Switch Switcheroo, akkor mégis mi lehet az? Nos, nem más, mint az open source szoftvere, amivel módosíthatod a firmware-jét a billentyűzetnek, és így személyre tudod szabni nem csak az összes gombját, a módosító rétegeit, de még a fényeit is. Módosító réteg például, ha mondjuk megnyomod a Control gombot, ekkor réteget vált a billentyűzet, és megváltozik a kiosztása. Ahelyett, hogy letölteni egy 30. periféria szoftvert a gépedre, a módosított firmware-t bele tudod tölteni a billentyűzeted agyába, és így gondolkodás nélkül szoftveres ügyeskedést megkerülve tudod használni a személyre szabad billentyűzetedet minden egyes apróságával és makrójával egyetemben. Természetesen ez sokaknak nem feltétlenül szimpatikus, mert azért eléggé macerás a kódok között kutatgatni meg átirogatni dolgokat, de éppen emiatt van egy webböngész és egyszerűsített változata is, ami a VIA névre lett elkeresztelve. Ez egy rendkívül letisztult, letöltést nem igénylő webes felület, ami szintén jó arra, hogy a billentyűzet rétegeit be tudjuk állítani kedvünk szerint, illetve makrókat is tudunk készíteni. Persze ez a felület azért korlátozottabb, mint hogyha a kis kódodat te pötyögöd be. És ja, ha ezt hallod, kifogytam az érdekességekből a billentyűzettel kapcsolatban legalábbis, szóval beszéljünk a rendelő felületről, aztán meg jöjjön egy kis Red Switch ASMR. A rendelésnél annyit kell tudni, hogy a Gamers Life felületén kizárólag olyan termékeket látsz, amik valóban készleten vannak, ha személyesen elmész az üzletbe, még aznap a tiéd lett bármelyik kütyű, illetve házhozszállítás esetén már másnap átveheted a csomagod. És miközben hallgatod a Red Switch ASMR-t, írd le kommentben, hogy neked mi a véleményed erről a billentyűzetről.
Ez lett volna a mai videó, remélem tetszett, ha igen, dobj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted meg. Devon voltam, sziasztok!